Folytatjuk a műsorunkat, önök még mindig az Alternatív Természetgyógyász magazin műsorát látják. Köszöntöm a vendégemet a stúdióba, Patik Mártit, lélekmentort. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én még nagyon sok szeretettel köszöntelek téged, István, és köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetek, és hogy megmutatkozhatok itt a tévénézők előtt. Nos, hát a fő témánk a kabbala kártya, és hát először is mit jelent ez a szó, hogy kabbala? A kabbala tulajdonképpen egy ősi misztikus tudomány, ami mindennek az alapja, tehát ok-okozati törvény szerint működő egyrészt kártya, egyrészt egy olyan fajta rendszer, ami abban tud segíteni, hogy valakinek az életének a feltérképezésében nyújtson segítséget. Én azt gondolom, hogy elsősorban mindenki arra született, a boldogságra született és a jólétre, és ez egy olyan önismereti eszköz, amikor megismerjük saját magunkat, akkor sokkal jobban meglátjuk azt, hogy melyek azok a problémák, amelyekkel találkozhatunk nap mint nap. Mi az, ami szembetűnő lehet, illetve mi az, ami ismétlődő dolog. Milyen adottságaink vannak, amivel nagyon-nagyon sokan nincsenek tisztában. Ezt a kártyát jól értem, nekünk kell használni, és nem te fogod megmondani belőle az okosságot? Nem, is. Tehát, hogy van olyan, amikor valaki alkalmazza magát a kártyát, tehát hogy ezt is meg lehet tanulni, hogy saját magamra ezt hogyan tudom alkalmazni, illetve azt is meg lehet tanulni, hogy hogyan tudom mások érdekében használni, hogy mi az, amit nekem tennem kell, illetve milyen típusú kérdéseket kell megtanulnom, ahhoz, hogy a másik félnek tudjak segíteni adott esetben egy kérdés feltevése kapcsán. Azt gondolom, hogy az összes ilyen típusú kártya, teljesen mindegy, hogy most tarókártyáról, vagy milyen típusú kártyáról beszélünk, azt a célt kell, hogy szolgálja, hogy abban mozdítsa elő a te dolgaidat, de hogyha gondolod, akkor nagyon szívesen nézhetünk neked. Majd egy picit türelmet kérek, majd mindjárt szó lehet erről is. Nekem még először azt szeretném tudni erről az egészről, hogy egy ilyen kártyaelemzés, ugye ezt hívhatjuk így, ez így azt hiszem ül nagyjából. Egy ilyen kártyaelemzés mennyire lehet pontos, és mennyiben segít az elemzőnek maga a kártya, amit kirak? Hát nagyon sok mindenben, tehát mert igazából itt nem csak a kártya elemzésről van szó, hanem több dologról beszélünk. Van egyrészt egy olyan része, amikor felállítunk egy ilyen úgynevezett lélektérképet, ez a születési dátum alapján történik. Itt a születési év, hónap, napot kell szerepeltetni, amikor meg tudjuk nézni, hogy kinek milyen az eszenciája, kinek milyen adottságai vannak. A kártya az egy olyan típusú segédeszköz, amit ehhez tudunk használni. A kártya egy pillanatnyi állapotról ad egy helyzetjelentést, egy helyzetfelismerésre való lehetőséget, míg az évszámok alapján, amit megnézünk, ez a lélektérkép, ez egyfajta olyan különleges térkép, ami minden a születéskor már velünk van, és ez az adottságainkat és a hajlamosságainkat mutatja. A kártya abban segít, hogyha például valakinek van egy nagyon jó üzleti elképzelése, akkor meg tudjuk nézni a kártyán keresztül, hogy mi az, amire érdemes odafigyelnie, hogyan tudja sikeresebbé tenni. Hogyan lehet kiszámolni a születési évből hát magának az illetőnek az eszenciáit, vagy egyáltalán, hogy mi történik vele? Igen, erre van egy megfejtő kód, amikor a különböző számok, van olyan, amikor a számérték csak a saját számértéket jelöli, és vannak olyan számok, amelyeket kabalizálni kell, és akkor a kabalizálás folyamán kapjuk meg ezt az egyjegyű számot, ami tulajdonképpen el tudja indítani tehát ami alapján fel lehet rajzolni ezt a kabalisztikus térképet. Lehet, hogy egy kicsit bonyolultan mondtam, az életben, a gyakorlatban sokkal egyszerűbb ez. Igen, gondolom, hogy egyszerűbb, ha csinálod, de még mindig nem csinálod, hanem térjünk vissza erre a lélektérképre. Miért fontos ez a lélektérkép egyáltalán? Hát ez minden embernek ez az eszenciája. Ez azért nagyon fontos, mert nagyon sokan nincsenek azzal tisztában, hogy milyen adottságaik vannak. Tehát melyek azok az olyan tulajdonságai, ami csípőből bármikor kivehet a zsebéből, és amit tud használni, és amivel ő előre tud jutni. Tehát nagyon sok olyan ember van, aki egy picit ilyen önsorsrontó, idézőjelben véve. Ez nem azt jelenti, tehát nem a hibátlan emberekről van szó, hiszen azért vagyunk emberek, hogy mindenkinek vannak nehézségei, illetve mindenkinek van valami handicapje,
hanem ez arról szól, hogy elsősorban azokat az adottságokat kell megtalálni, ami leginkább tudja őt segíteni az előrejutásban. Mondok erre egy konkrét példát, hogy mivel neked nagyon jó adottságod van a gyógyításra, a kommunikációra, nyilván, hogy olyan tevékenységet érdemes keresned, ahol ezeket az adottságaidat tudod fejleszteni, illetve használni a mindennapokban. Ha valakinek nagyon jó a műszaki érzéke, akkor olyan területet érdemes keresnie, és így tovább. Tehát, hogy ezt mind-mind meg lehet fejteni. Illetve, ha valaki nem ismeri saját magát, és nem tudja a saját eszenciájából kiindulva, nem tudja megfejteni, miért történik vele, vagy miért találkozik mindig ugyanazzal a problémával szembe, akkor az nagyon nagy gondot jelenthet, hiszen az megnehezítheti az ő életét. Mert akkor egy helyben áll és forog. Így van, jól akkor értem? pontosan. Nem történik semmi, pedig értékes, nagyon nagy értékei vannak, de nem tudja. Így van, nem és tudja. És ebbe tud segíteni esetleg te vagy a kártya. Így van, hogy hogyan tudja ő ezt kihasználni, és hogyan tudja ő ezt kiaknázni, illetve a feladatoknál, hogy ő hogyan tudja ezt a feladatát megoldani. Tehát, hogyha valaki például csak akkor képes pozitívan gondolkodni, tehát vannak ilyen emberek, akik csak akkor képes pozitívan gondolkodni, hogyha valamivel ez még meg van támogatva, akkor megbeszéljük, hogy mi ez a fajta támogatottság. Az nem azt jelenti, hogy utána neki soha nem lesznek rossz gondolatai, hanem az van, hogy ha egy rossz gondolata van, akkor pontosan tudja, hogy mire kell gondolnia, vagy hogyan tud ő ebből a mederből kilépni. Értem. Mire használható a Kabala térkép? Hát ezen kívül még arra használható, hogy párkapcsolatnál meg lehet nézni, hogy ki a párjával, hogyan tudnak ők szimbiózisba élni, mi az, amire oda kell, hogy figyeljen a párjánál, amire biztos, hogy ugrik a párja, akkor nem érdemes hergelni őt ezzel kapcsolatban. Tehát akkor szabad teret kell neki hagyni. Illetve, hogy mik az összetartó erők, hogy miben tudják egymást támogatni, hogyan tudják közösen megalapozni a dolgaikat. Az, hogy érdemes-e nekik együttműködni munkában például. Tehát az is nagyon jó benne van, hogy vannak olyan helyzetek, amikor nagyon-nagyon jól működik egy párkapcsolat, de viszont nem érdemes együtt dolgozni, hiszen mind a ketten azonos típusú dolgokkal, illetve azonos típusú feladatokkal rendelkeznek, akkor a munkában nem tudják egymást feltétlenül úgy segíteni, hogy az ténylegesen eredményes legyen. Mert akkor én tudom jobban, vagy te tudod jobban, ugye? Ez áll fenn ilyenkor. Aha. Mik az adottságok? Adottságok lehetnek a teremtésnek a képessége, készsége. Ez azt jelenti, hogy ha valaki nagyon sokat, tehát hogy valaki képes új dolgokat megalkotni, kreatív dolgokat képes kitalálni, új eszméket bevezetni a köztudatba. Adottság lehet a szeretetnek a művészete. Tehát amikor nem az igazsága fontos az én számomra, hanem a szeretet, mint adottság lehet nagyon fontos, illetve lehet az érzékeken túli érzékelés, tehát ki mennyire intuitív. Adottság lehet a kommunikáció, adottság lehet például a gondolkodásmód, hogy a pozitív gondolkodás, adottság lehet az önismeret, hogy eleve abstrakt, már amikor megszülettem, akkor már van egy helyes balanszom, amiben én pontosan tudom, hogy mire vagyok képes, illetve mi az, amiben segítségre szorulok. Lehet adottság a kikapcsolódásnak a művészete. Nagyon kevesen tudják azt, hogy biztos hallottál, vagy biztos, hogy hozzád is fordultak olyan emberek, aki nem tudja kipihenni magát, hiszen mindig fáradtan ébred, de miért is. Tehát sok számos oka lehet nyilvánvaló, most már én ezt tanultam. De de nem csak ez, hanem az is lehet egy egyéb más oka is ennek, hogy például nincs meg neki a kikapcsolódás művészetének az adottságával nem rendelkezik. Mennyire vagyunk merevek, hogyan tudunk változtatni, az asztrálvilággal milyen a világunk, a tisztánlátás képessége, a munkával kapcsolat, a munkához való hozzáállásunk, ez is mind lehet adottság, hogy örömmel végezzük azt a tevékenységet, amit végzünk, vagy nem érezzük olyan jól magunkat ebben a tevékenységben. Az előbb említetted a szeretetet. Igen. Mennyire látod a szeretet hiányt, és mennyire lenne fontos az, hogy ez a szeretet úgy elterjedjen
ki tudja a másiknak mondani, hogy figyelj, én szeretlek. Menj, mi ez? Egyáltalán miért nem? Miért nem működik ez? Hát tehát, hogy nagyon jól látod ezt a kérdést, mert hogy az esetek 80%-ában mindig valamiféle szeretethiányból adódóan vannak különböző típusú problémák, ami lehet a személyiséggel, egészséggel, egyéb más dolgokkal összefüggésben. Azért nem tudják nagyon sokan, azt látom, kimondani a szeretetet, mert úgy érzik, hogy ha ők elárulják azt, hogy a másik fél fontos számukra, hogy akkor egy picikét úgy elveszik, védtelenné válnak, hogy kihasználhatóvá válnak ezáltal. Ez az egyik. A másik az, hogy azt gondolom, hogy maga az a világ, amiben most élünk, tehát, hogy ez az időszak, ez arról szól, hogy ismételten ki kell, hogy nyissuk a szemünket, és hogy oda kell, hogy figyeljünk azokra az emberi értékekre, azokra nagyon fontos emberi értékekre, amik régebben nagyon fontosak voltak, utána egy időszak következett, amikor kevésbé helyeztek erre hangsúlyt, és most ismételten azt kell, hogy mondjam, hogy azt látom, hogy az következik, hogy igen, hogy a családnak nagyon fontos szerepe van, hogy hogyan tudják támogatni egymást, illetve, hogy melyek azok a dolgok, amikor előre tudnak közösen együtt lépni, tehát a szeretetnek óriási jelentősége van. De van olyan, amikor valakinek a feladata a szeretetnek a megtanulása. Ez azt jelenti, hogy meg kell tanulnia, hogy nem mindig a saját igaza legyen a legfontosabb, amikor van egy családi vacsora, hanem hogy tudjon a másiknak igazat adni, akkor is, tehát fontosabb legyen a szeretetének a kimutatása, mint az igazsága annak a dolognak, ami éppen felmerült ott annál a vacsoraasztalnál. Mik és milyen kódok vannak? Hát nagyon sokféle fajta kód van. Van olyan, én azt mondanám, hogy ez nem feltétlenül kell, hogy megtörténjen. Ami nagyon fontos, hogy ez azt mutatja meg, hogy a feladat tekintetében, hogy mi az, amivel folyamatosan szembesülhetünk, mint feladat. Például lehet feladat a pozitív gondolkodásnak az elsajátítása, vagy lehet feladat, hogy olyan munkát találjak, amiben megtalálom az örömömet, vagy lehet egy feladat az, hogy meg kell tanulnom, hogy hogyan legyek alkalmazkodóképes, hogyan tudjak változtatni. Tehát, hogy azok a kódok vannak benne, ami egyrészt ezeket a különböző személyiséggel kapcsolatos változásokra hívja fel a figyelmet. A másik nagyon fontos dolog az meg az, hogy én úgy mondanám inkább, hogy egészségüggyel kapcsolatos kódok, ami nem azt jelenti, hogy valakinek ezzel az egészségügyi problémával szembesülnie kell, erről szó sincsen, hanem az azt jelenti, hogy amikor ilyen típusú egészségügyi problémám van, mondok erre egy példát, hogyha valakinek a kódjában az van benne, hogy lehet valami gyomorral, emésztéssel kapcsolatos problémája, hogy akkor mindenképpen forduljon segítségért szakemberhez, ne asszalja magát, mert ebből később, nyilvánvaló, hogy nem azonnal, hanem hosszabb idő után ebből lehet egy komolyabb probléma. Tehát én azt mondanám, hogy ezek a kódok még arra is figyelmeztetnek bennünket, mondok erre egy példát, jó? Tehát, hogyha valakinek például kommunikációs blokkja van, és az van ott a kódban, hogy neki gyomorral kapcsolatos problémája lehet, akkor ez azt jelenti, hogy amikor elkezd, tehát megtelítődik a gyomrom, vagy megpüffed a hasam, vagy nem érzem magam olyan nagyon jól, akkor azon kell elgondolkodni, hogy mi az a kommunikáció, ami nem úgy történt az utóbbi időben, mint ahogy én szerettem volna, vagy nem úgy beszéltek velem, mint ahogy szerettem volna, és utána, hogyha ő megfejti ezt, hogy ez abból adódhatik, akkor az teljesen jó helyén van, rendjén van. Ez egy figyelmeztető, tehát nincsen büntetés. Tehát itt nem büntetésről van szó a kód tekintetében sem, hanem inkább egyfajta figyelmeztetésről. Ezeket felfoghatjuk úgy esetleg, mint hogy az őssejtek, mert azok is kódolva vannak, vagy hozzuk ezeket a kódokat egy előző életből, vagy ezt most gyűjtöttük be születéskor? Hozzuk ezeket a kódokat az előző életből. Születéskor pontosan akkor tisztázódik ki, hogy milyen típusú kódokat hozunk magunkkal, de biztos, hogy ennek van valami előző életbeli tartalma is, tehát hogy én ezt gondolnám, és hogy pont az a lényege, hogyha valaki foglalkozik ezekkel a kód megfejtésekkel, akkor lehetősége van arra, hogy teljes egészében
ezeket a kódokat átírja. Tehát nincs olyan, ami ne lehetne segíteni. Olyan van, ami nehezebben. Van olyan, ami orvosi segítségre szorul. Van olyan, aki természetgyógyászati segítségre szorul. Tehát, hogy azt tudjuk megnézni, azt tud kiderülni, hogy mennyire mélyen hozta ő ezeket a dolgokat magával, és hogyha valaki ezzel foglalkozik és dolgozik saját magán, hogy igen, tudom, hogy én egy kicsit nehézkesebben döntök, és próbálom magam trenírozni arra, hogy könnyebben menjen a döntés, hogy jobban tudjak változtatni, hogy ne legyen gyomorgörcsöm ezzel kapcsolatosan például, akkor előbb-utóbb ez sokkal könnyedébben fog menni. Tehát a kódot ugyan megvan életre szólóan, de nem kell minden kínját, baját, nyugét ennek a kódnak bevállalni. Így van. Igen, értem. Viszont, hogyha már megvannak ezek a kódok, ugye, például dühharag, negatív energia, tehát akiben ez már megjelenik, vagy félelem, ugye rájön mondjuk, tételezzük fel, hogy na ez a kód, ez egy betegség, vagy nem csak a kód, hanem megjelenik a betegség, és a kódról nem tud. Teljesen mindegy. Egy félelem, ez negatív energiákat fog beindítani a szervezetbe. Hogy lehet átváltoztatni őket pozitív gondolkodásra? Hogy ugye az előbb azt mondtad, hogy át lehet írni ezt. Gyakorlatilag azt mondtad el, van egy betegség, átírom, kész, meggyógyultam, szia, viszontlátásra. Ugye röviden ennyi? Így van, tehát hogyha tudom azt, hogy van egyfajta hajlamosságom, mondjuk maradjunk, ez a legegyszerűbb példa az emésztéssel kapcsolatban, akkor igenis, hogy odafigyelek az étkezésemre, tehát az egészséges életmód felé való elindulás az elkerülhetetlen. Mindenképpen fontos az, hogy fontos lehet, hogy különböző gyógynövényeket fogyasszak. Ha tudom azt, hogy tele vagyok félelemmel és görccsel, akkor értelemszerűen, akkor kérek természetgyógyásztól segítséget, hogy tessék nekem megmondani, milyen teát kell innom ahhoz, hogy ne legyek ennyire stresszes. Hogyha iszom a teát, plusz megpróbálok egy picit óvatosabban étkezni, és még hozzáteszem azt a plusz dolgot, hogy azt mondom, hogy gyártok magamnak 3 darab pozitív mondatot, hogy igen, én képes vagyok az összes félelmemet elengedni. Minden változás csak jó dolgot hozhat az életemben. Most csak mondtam így néhányat, vagy a nőiesség élő példája vagyok. Tehát, hogyha egy pár ilyen kulcsmondatot még pluszba hozzámantrázok, ami éppen az adott területhez tartozik, akkor az mindenféleképpen tud abban segíteni, hogy ezek a kódok átíródjanak, illetve hát az egész élet változik. És ahogy változunk mi is, úgy ezek a kódjainkat úgy tudjuk folyamatosan átírni. Tehát, hogy nem akarok példálozni, de nyilván, hogyha visszagondolsz arra, hogy amikor fiatalabb voltál, mint egy 20 évvel ezelőtt mondjuk, akkor is egészen más volt a személyiségednek az eszenciája. Más volt a fontossági sorrend az életedbe. Más volt az értékrended, pedig ugyanezek a kódok voltak benned, és most is egészen más. És hogy nyilvánvaló, hogy az ember egy csomó tapasztalattal a háta mögött, amikor van nagyon sokféle fajta területről tapasztalati anyagod, akkor utána egy kicsit másképp használod fel ezt a tapasztalati anyagot, másképpen értelmezed a kódodat, és tudatosan változtatsz az életmódodon is bizonyos mértékben. Tehát most ez nem azt jelenti, hogy csak egészséges életmóddal lehet egészségesnek maradni, erről szó sincsen, hanem hogy ez tud nekem abban segíteni, hogy feloldódjanak dolgok, hogy egy kicsikét könnyebb legyen nekem a mindennapokban. Változás. Én azt látom, hogy pillanatnyilag az emberek alszanak, nem ébredtek föl. Mikor ébrednek, vagy mit tudunk mi ezért tenni, hogy egy kicsit jobban hallják meg, amit mondunk, és változtassanak? Hát én nagyon örülök neki, hogyha én azt gondolom, hogyha például nézik tehát ezt a műsort is akár, ez lehetőséget ad arra, hogy változni tudjanak, hogy tudjanak egy picikét a szemléletükön változtatni. De amit tudnod kell, hogy sajnos, tehát csak annak lehet segíteni, aki önmaga is hajlandó, és aki önmaga is szeretne változtatni. Tehát az a legnagyobb probléma, ez velem előfordult konkrétan, hogy eljött valaki, és akkor azt hitte, hogy azáltal, hogy megfejtjük a különböző kódjait,
akkor ezzel el van intézve, mindenek nincs tennivalója. Tehát sajnos az a rossz hírem van, hogy ez nem így történik. Ez ugyanúgy történik, mint az orvosnál, a természetgyógyásznál, hogy ez egy közös munka kell, hogy legyen, amikor neki meg kell érteni a dolgokat, és változtatni, és segíteni, csak azon lehet, aki önmaga is szeretné. Ehhez hagy fűzzem hozzá, hogy én hiába küldök el valakit a rendelőbe, hogy igen, mutasd meg magad, vizsgáltasd meg magad, és én szívesen fizetem a te kezelésednek a költségeit, hogyha ő nem veszi komolyan. Hogyha megvan neki mondva, hogy csak mondok egy példát, hogy cukorbeteg vagy, és nem ehetsz meg 4 szelet tortát, ő azt mondja, hogy jó, kimegy a sarki cukiba, és benyom 4 szelet tortát. Tehát attól nem fog. A változás az csak akkor szokott általánosságban véve, mondom, ez bekövetkezni, valamiféle trauma vagy sok éri az embereket, tehát valami baja van. Ez a trauma és ez a sok... Kell egy jó nagy pofon. Igen. Na igen. most akkor ezt ezért kaptad, és hogyha rájön, akkor változik? Általában változik, igen. Igen, tehát az a tapasztalatom, de hát tehát nem akarok személyeskedni, de mondjuk meg jó magunk is. Tehát mi is csak emberek vagyunk, és hogy nekünk is sajnos, tehát jó magamnak is, nyilván neked is, hogy volt szüksége, és volt szükségünk egy kis útbaigazításra ahhoz, hogy helyesen tudjuk látni a dolgainkat, illetve hogy tudjunk változtatni. A változás egyébként egy nagyon érdekes dolog, ami nagyon fontos, hogy ezt hadd mondjam el, hogy mindenkinek meg kell engedni, hogy a saját ütemében és a saját tempója szerint változzék. Az a helyzet, hogy most nagyon sokat beszélnek itt a 2012-es évről is a változás kapcsán, és hogy egyet kell megérteni, hogyha valakinek volt valami berögzött szokása vagy dolga, ami tart 5-10-20 éve, tehát hogy ezt nem lehet elvárni, hogy 2 csettintünk, vagy 2 nap alatt ez kifeküdje. Azt kell megérteni, hogy ez csak a saját tempójában történhet. Ha egy kapcsolatban, hogyha az egyik fél olyan, mint a gőzmozdony, a másik biciklizik utána, a kis aranyos, hát akkor nyilvánvaló, hogy nem tudnak azonnal úgy változtatni. Kompromisszumkésznek kell lenni, az egyiknek lelassítani, a másiknak egy kicsit feltekerni a sebességet. Tehát az is lehet egyfajta változás, hogyha én megengedem a másiknak, hogy igen, én megvárom azt, amíg te magad is akarsz tenni ezért a dologért. Tehát, hogy ez is kapcsolódhat például a változáshoz. Értem. Azt szeretném még tudni, hogy van-e valami egyéb módszer, amivel még segíted azokat, akik hozzád fordulnak röviden? Igen, van még nagyon sokféle fajta módszer van, és ugyanúgy, mint hogy az orvosnál, amikor fel van írva, hogy nagyon sokféle fajta orvossággal rendelkezik, vagy a természetgyógyász, hogy sokféle fajta ismerettel, ez mindig teljes egészében egyénre szabott. Tehát van, akinek gyermekkori traumája van, neki van szüksége egyfajta módszerre ahhoz, hogy ő ezt el tudja engedni, ezt a félelmet, vagy ezt a traumát, ezt az elhagyottságtól való félelmét. Van olyan, akinek nem ilyen típusú problémája van, hanem párkapcsolati. Tehát, hogy abszolút egyénre szabottan, mert nincs 2 egyforma ember. Ugyanúgy, mint hogy nincs 2 egyformán működő szervezet, nincs 2 egyformán működő lélek, még az ikreknél sem. Ott is van mindenféleképpen valami olyan eltérés, amihez egy kicsit másképp kell hozzáállni. Hát ez a végszó. Márti, köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk. Remélem folytatjuk. Jó, nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, Önök az Alternatív Természetgyógyász magazin műsorát látták. 1 hét múlva újból jelentkezünk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, jó éjszakát! Műsorunkat a Profi támogatta. Műsorunk főtámogatója a Harmonet.